Jó napot kívánok mindenkinek! Böhm Dániel vagyok, és klasszikus filmek hangrestaurálása, a magyar filmörökség hangjának megőrzése. Ezt a címet adtam az előadásomnak, és megnézem, hogy hány óra van, hogy tudjuk az időt is tartani. És hát először magamról nagyon röviden. Gimnáziumban, hát egy olyan családban nőttem föl, hogy a nagyszüleim neveltek föl, és egy gépészmérnök nagypapával, meg egy építészmérnök nagymamával, úgyhogy közben apámék egész családja egy zenész család, úgyhogy ükapámig visszamenőleg. Egyszerre kaptam meg a zenét vénásan, illetve ezen közben nagypapámmal hol magnót kellett építeni, hol erősítőt, és aztán így gimnáziumtól elkezdődött az, hogy egyszerre jártam amatőr filmesekkel dolgozni, illetve filmklubokba. Itt Pesten még működött egy filmklub Kultúra, nem tudom, hogy most mennyire van jelen, és így az összes klasszikus filmet vénásan néztem, illetve ezen közben elkezdtem hangstúdiót építeni a gimnáziumba, és hát én itt egyszerre zenéltem fiatal koromban, és közben hangstúdiókban dolgoztam, és zenei albumokat készítettem, és aztán nagyon nehéz bekerülni a filmes szakmába, főleg hangosként, és 2007-ben indult egy osztály a Filmművészeti Egyetemen, ami kifejezetten filmhanggal foglalkozott, és itt több száz jelentkezőből sikerült 10-ünknek elvégezni ezt a szakot. És hát ott azt mondta az első órán, nagyon jó tanáraink voltak. Dr. Erdélyi Gábor, aki a magyar filmhangért azt gondolom, hogy nagyon sokat tett az évek során, volt az egyik osztályfőnökünk, és ő azzal kezdte az előadást, hogy aki filmhanggal foglalkozik, az tulajdonképpen már bármilyen hanggal tud foglalkozni. Tehát annyira minden van egy filmnek a hangjában, annyira szerteágazó. És aztán 2015-ben kaptam egy telefonhívást a Magyar Filmlaborból, hogy ráérek-e fél évre, és akkor kiderült, hogy a valaha volt legnagyobb cseh filmrestaurálási projekt keretében a Magyar Filmlabor a Prágai Filmarchívum legfontosabbnak tartott filmjeit restaurálja, és ezeknek a hangját kéne megcsinálni úgy, hogy hát voltak olyan nehezítések, hogy például a vesztes pályázókat betették szupervizornak alánk, ami azért segített abban, hogy könnyen átvegyék az anyagokat. Sic. Hát én a filmművészetin, amikor tanultunk, hogy ez egy film alapszak volt, és egyszerre közben filmhang, akkor volt egy labortechnika óránk, amit egy Erdélyi Attila nevű úr tartott, aki jelen pillanatban is a filmlaborban az analóg filmhívásnak a legnagyobb tudora. És én akkor azt gondoltam, hogy nekem úgy, hogy én filmhanggal akarok foglalkozni, ugye azóta is nagy játékfilmeknek, tévéműsoroknak a hangját készítjük, soha az életben nem lesz dolgom már 35-ös filmmel, a 35-ös film halott, itt nekem ez teljesen fölösleges, de azért megtanultam. És amikor belecsöppentem a filmlaborban egy filmhang restaurálásba, akkor szembesültem azzal, hogy ez a dolog ez nagyon is él, és még nagyon sokszor fog szembe jönni, hogy is működik az analóg filmnek a hangja. Hogyan szól a magyar film? Itt ugye elkezdődött először egy 56-os témájú blokkal a Filmarchívumban egy nagyon komoly restaurálási projekt, ami azóta egy 10 éves projektén nőtte ki magát. Ebben az egész történetben én egy csendes társ vagyok. A hangstúdiónk, a Böhm Sound Design Studio végzi egy csomó filmnek a hangi restaurálását. Pont tegnap számoltam össze, hogy túlléptem a 60 nagyjátékfilmen, amit 2010 nem tudom hány óta, tehát az elmúlt években több mint 60 nagyjátékfilmet restauráltam ki hangban. Itt ami nagyon érdekes és tudni kell az, hogy a magyar filmek teljesen követték a világfilmgyártásának a technológiáját, tehát az első magyar hangos filmek teljesen eredeti hanggal készültek, és addig, amíg az amerikai filmgyártásban ugye az eredeti hang az végig megmaradt, tehát értem ez alatt, hogy a színészeknek ténylegesen azt a dialógiát halljuk a filmekben,
amit ott a helyszínen a kamera előtt elmondtak. Addig ugye a magyar filmgyártás ettől az 50-es évek végétől elkezdett eltérni, bejött a francia új hullám, és elkezdték teljesen leszinkronizálni a filmeknek a hangját. És ez ugye egy könnyebbség volt a forgatáson is, meg az utómunka során is a rendezőknek, mert egy olyan filmben, mint például Makkároly szerelem, teljesen utószinkronban van felvéve az összes dialóg, amit nem indokol számomra az, hogy ilyen közeli képeket látunk ugye nagyon sokszor, de mégis ez egy stílus. És ez a stílus ez nagyon sokáig tartotta magát, még a 90-es években is készültek filmek teljes utószinkronnal. Például, amit még fogok is emlegetni, a Sose halunk meg. És nagyon nehéz volt erről leszoktatni a magyar rendezőket, hogy az eredeti hangnak sokkal nagyobb az ereje. Az amerikai filmben a dialógoknak sokszor attól óriási az ereje, hogy ténylegesen eredeti dialógokat hallunk. Mert ugye képzeljünk el egy egyszerű szituációt, hogyha be van öltöztetve egy színésznő királynőnek és egy királyi palotában ül. Biztos, hogy abban a pillanatban sokkal jobban át fogja élni a szerepét, mint hogyha felvesszük ezt képben kamerával, és utána egy kis fülkében, egy utószinkron stúdióban megkérjük, hogy akkor most legyen szíves újra királynőt alakítani, kedves színésznő, és eljátszani hangban ezt a szerepet. Ettől függetlenül ez egy nagyon jellemző dolog, és hát itt az az érdekesebben az egészben, hogy itt tartottuk, hogy itt a filmnek a hangja, hogy most a technológiai részére ugorjak át, az úgy alakult, hogy kezdetben eredeti hangos filmek, aztán utószinkronos filmek, aztán újra most visszatértünk az eredeti hanghoz a magyar filmekben, és felvettük ugye abszolút az amerikai, vagy hát nem is az amerikai, a világ bármelyik filmgyártó nagyhatalmával a versenyt, ugye Zányi Tamásnak a Oscar-díjas elismerése a filmhangjára ugye a legnagyobb, amit el lehetett érni, amit ma el lehet érni a világban. Itt mi történt? Monofilmhangoktól indultunk ki. Az első filmektől kezdve úgynevezett monóban szóltak a filmeknek a hangjai, ami azt jelenti, hogy a vászon mögött egy középső csatornában, tehát itt a képen is látható 3 vászon mögötti hangszóróból középen szólt mindig a filmnek a hangja. És voltak próbálkozások, voltak ettől eltérések az évtizedek során, de gyakorlatilag, ami itt egy nagyon érdekes dolog, az az, hogy az egész világon, nem csak Magyarországon a filmeknek a hangja az tulajdonképpen addig, amíg analóg film volt, addig a legelső hangos filmet is le lehetett játszani, még a 2000-es évek filmes vetítőin is, úgyhogy az megszólalt legtöbbször. Tehát ez egy folyamatosan tartotta magát ez a technológia, ami azért is volt nagyon izgalmas, mert most megint a Sose halunk meg című film például úgy tudott elkészülni a 90-es években, hogy miközben CD lemez volt, minden sztereó volt, ez egy monofilm hang lett. És ebből a fejlődésből jutottunk el ugye ma oda, hogy az 5.1-es, 7.1-es mozi hangrendszerek, amik már egy teljesen immersz hangi világot tudnak előállítani, tehát a filmnek a hangja körbeöleli a nézőt, miközben a kép az már csak a vásznon van. Idáig tudtunk eljutni. Másik technikai érdekesség ugye a filmek hangrendszerének a fejlődése, amiről csak nagyon röviden szintén, hogy itt ugye amikor a hangos film megjelent, akkor ki kellett találni egy olyan standardet, hogy nagyjából egyformán szóljanak a mozik. A mozi a mai napig egy nagyon kötött szabvány, ami elvileg azért nagyon praktikus, mert a világ összes mozia egyformán szól. De ez a szabvány is változott az idők során, tehát ezen a képen látszik az, hogy az első szabvány, ami tulajdonképpen a 70-es évek végéig tartotta magát bőven, az az úgynevezett akadémiai görbe, ami ez a zöld hullámvonal, fölötte pedig pirossal a későbbi X-görbe, amit a mai napig a mozik hangbeállításánál használnak. Ez annyit jelent, hogy ez az a két hangszín, amire régen, és aztán később most ugye az X-görbére, az összes mozi a világon elvileg ugyanígy van beállítva hangszínben, és van még egy hangerő is, ami fixen be van állítva. De az is látszik, hogy ez a kettő ez különböző, tehát egy mai
Mozi lejátszáson, még ebből a legegyszerűbb megközelítésből is látszik, hogy egy mai mozi lejátszáson teljesen másként fog szólni egy olyan film, amit a régi rendszerre terveztek, a régi rendszerre kevertek. Ezen kívül ugye van egy következő problémánk a hangrestaurálásnál, ez pedig az, hogy milyen kellékek. Azt gondolnánk, hogy egy régi filmnek a hangját a legnehezebb kirestaurálni. Hát itt minél újabb egy film, annál nagyobb problémákkal fogunk szembenézni. Tudniillik, itt a 90-es évektől, amikor a stúdiórendszer Magyarországon felbomlott, már ott kezdődött a probléma, hogy nem volt gazdája úgy a filmnek, mint régen a filmgyárban. Tehát megint csak ugyanaz a példa, hogy egyszerű legyek, a Sose halunk megnél gyakorlatilag nem őrizte már meg senki az eredeti kevert hangját az úgynevezett mágnes szallagon, 35-ös mágnes hangon az egyik stúdió sem, illetve a stúdió, aki készítette a filmet. Tehát nagyon sokszor minél újabb filmmel találkozunk, annál hanyagabb a produkció, annál inkább elvesznek a kellékei. Sőt, ugye most jelen pillanatban, amikor már a DCP korszakát éljük, az a legnagyobb veszély, hogy ezek a digitális kópiák teljesen el fognak veszni. Jelen pillanatban is van olyan magyar hangstúdió, ahol 90 nagyjátékfilmnek a hangja áll úgy Winchestereken eltárolva, hogy nem tudjuk, hogy meddig lejátszható, nem tudjuk, hogy meg fogják-e őrizni. Amikor most például a Simon Mágusnak a hangját megpróbáltam keresni, derült ki, hogy Sipos Istvánnál ott van egy DAT kazettán, hogy ő most még meddig tartja ezt, és az meddig lejátszható, nem tudjuk, de hogy van-e másik kellék, azt se tudjuk. Tehát ezzel ellentétben egy 100 éves filmet sokszor könnyebb megtalálni, és elővenni a hangnegatívját, ami, hogyha nem penészedett meg, akkor valószínűleg lejátszható, és nem fog tönkre menni. Hangrestaurálás fázisai, csak nagyon olyan ez, mint egy kis sajttál. Megpróbálok nagyon röviden beszélni a hangrestaurálásnak az ilyen alapköveiről. Ugye van egy mechanikai hangrestaurálás, ez az, amit a Filmlabor, illetve a Filmarchívum munkatársai végeznek közösen, tehát egy filmszallagot közösen, egy filmszallagnak a mechanikai sérüléseit ki kell pótolni, lejátszhatóvá kell tenni, amennyiben mágnes szallagról van szó, lehet, hogy sütni kell ahhoz, hogy újra meglágyuljon annyira az anyag, hogy le lehessen játszani egy magnóval. Tehát van egy ilyen fizikai restaurálás, ami a lejátszhatóságot célozza meg, tisztítás, stb. Digitalizálás. Ez egy borzasztóan sarkalatos pont, és erről folyamatosan vannak beszélgetéseink. Ugye ott lehet a legnagyobb hibát elkövetni, hogyha az ember nem jól ír be egy hangot jelen esetben. Mit jelent ez? Egy borzasztó egyszerű példa, hogyha életlen az a kamerakép, amivel a filmnek a hangcsikját beírom, akkor nem lesznek például magas hangjai. És utána jön a digitális restaurálás, amiben technológia és az idő által okozott hibák javítása. Tehát a digitális restaurálásnak az lenne a célja, hogy egy olyan hangot kapjunk vissza, ami a bemutatókor volt. Hát ez az, ami gyakorlatilag képtelenség. Vagy a legnehezebb feladat, inkább így mondom. Nagyon sok problémát vet fel ez. Az egyik kérdés az az, hogy egy mai ember egyáltalán jónak tartaná-e azt a hangot, ahogy a bemutatókor szólt a film. Kiadhatjuk-e azt úgy a kezünkből jelenleg? A másik probléma az az, hogy egyáltalán tudjuk-e, hogy szólt az a film a bemutatókor, mert hogy ugye most ide visszatérek a mi kis hangrendszerünkhöz, ez a hangrendszer, ez 100 év alatt nagyon sokféle volt. Magyarországon viszonylag könnyű helyzetben vagyunk, mert megvan, hogy Altec Lansing A7-es hangfalak voltak általában a mozikban a 70-es évekig, 80-as évekig, a jobb minőségű mozikban. Tudjuk, hogy a Ma Film Audio nagy termében keverték a legtöbb filmet, aminek tudjuk a technikai állapotát évről évre követni. Mégis nagyon nehéz egyáltalán megmondani, hogy hogyan szólt régen egy film, és ehhez ténylegesen utána kell menni ennek. Ugye itt látszanak a hangcsíkok, hogy milyen volt egy mozifilmnek a hangja az idők változásával. Ugye az elsők között Magyarországon ezt az úgynevezett intenzitásos fényhangot használták, aminek az az érdekessége, hogy hogy a fényes és a sötét csíkok felelnek meg a
hangerőváltozásoknak, és ugye minél vékonyabb egy csík, annál magasabb hangot képvisel. Ennek a technológiának az az érdekesség, hogy nagyon alacsony a torzítása. Én teljesen meglepődtem, amikor a Valahol Európábannak a hangját restauráltam, hogy egyszerűen gyönyörűen szólnak a szimfonikus felvételek. Ezzel a probléma az volt, hogy nagyon zajos. Mert hogy ugye, mivel a fényerő változása maga a hangosság változás, ezért el lehet képzelni, hogy a sötét felel meg egy néma csendnek, amiben valamennyi zaj úgy is van, mert nem lesz teljesen sötét a hangkapuban, vagyis hát mindegy, tehát a rendszernek az a problémája, hogy nagyon zajos. És ezért találták ki ezt az úgynevezett transzverzális hangcsíkot, ide is írta maga, hogy variable area, ami elvileg egy jobb jelzajt viszonyt tesz lehetővé, viszont itt nagyon sokféle torzítással találjuk szembe magunkat, amik sokszor fizikailag lenne szükséges, hogy kijavítsuk őket, tehát valójában ezt a hangképet kéne kirestaurálnunk, és majd erre később visszatérek, ellentétben azzal, hogy ezt bedigitalizáljuk egyszerűen. Tudniillik, ezt a transzverzális hangcsikot, ezt úgy próbálták meg lecsendesíteni, hogy egy úgynevezett csendesítővel rázártak a két szélére ennek a folyamatosan változó történetnek, és van olyan, hogy a csendesítő, ami rázár, hogy ne legyenek fölösleges kilógó területek, ahol további koszolódás, stb. Okoz zajt. Van, hogy ráharap ezekre a kilógó leghangosabb pontjaira a hangcsíknak, és olyan torzítást hoz létre, amit ma szoftveresen gyakorlatilag nem lehet kijavítani. Aztán a következő lépés az volt, hogy rájöttek arra, hogy lehet egy úgynevezett dupla transzverzális hangcsikot használni, amit itt a legszélén látunk, hogy már két hangcsik megy párhuzamosan, és rájöttek arra, hogy ezzel még jobb jelzajviszonyt lehet elérni, még szebben fog szólni a filmnek a hangja. Majd ebből következett az, hogy hát ez a két hangcsik tulajdonképpen lehetne két különböző csatorna is, tehát erre egy sztereó jelet rá lehet helyezni, és ugye rájöttek ebből arra, hogy ebből következett az, hogy ebbe a sztereó hangcsikba bele lehet kódolni egy sokcsatornás hangot, egy nagyon egyszerű módszerrel, ez lett aztán a Dolby Surround hangzás nagyon egyszerűen megfogalmazva. Ezen a sztereó hangcsikon, amit itt látunk a jobb szélen, ami mind a két oldalon szól, az lesz a középső csatorna, ami csak bal oldalt, az a bal oldal, ami csak jobb oldalt, az a jobb oldal, és ami úgynevezett ellenfázisban jelenik meg a két csatorna között, azt pedig egy Matrix elektronika hátra dobja. Ez lett a legelterjedtebb hangrendszer. Ezzel párhuzamosan jelent meg a Dolby Digital, ami a perforációk között egy digitális hanginformáció, olyan, mint egy mai QR kód, amit ki tud olvasni egy digitális hangolvasó fej a vetítésnél, illetve megjelent a Sony az SDDS hangjával, amit pedig a perforációk mellett a szalag két legszélére tettek rá. Ez azért volt praktikus, mert az első dolog volt, ami tönkrement egy filmszallagon, mivel a legszélén volt, és a DTS pedig kihozott egy olyan rendszert, hogy mint a Vitaphone hanglemezeknél az első időkben, gyakorlatilag egy CD lemezt, majd később egy DVD lemezt mellékeltek a hangsávjával a filmnek a kópiához, amihez egy timecode-ot, még mivel találtak egy picike területet a filmen, ahova be lehet exponálni valamit, hát oda azok a pöttyök egy timecode-ot, egy úgynevezett egy időkódot tartalmaznak, egy szinkron információt, amivel a CD lemezt le lehetett játszani. Hát ez se sikerült túl jól, mert folyamatosan elhagyták a forgalmazók és a mozik között. Tehát a mozik között, miközben ment a kópia, elhagyták a CD lemezt. És éppen ezért az érdekes, hogy megint csak most ez egy vesszőparipám lesz, sose halunk meg, mi maradt meg? Ez a bizonyos kétcsatornás sztereó kódolt, vagyis hát ez egy mono, mindegy, tehát monóban, de ez a kétcsatornás analóg hangcsík megmaradt, ugye. Minden más elveszik. Egy nagyon érdekes dolog, amikor ezt a cseh filmrestaurálási projektet csináltuk, előkerült egy 64-es film, ezt érdekességként mutatom, csak hogy folyamatosan voltak próbálkozások a sokcsatornás mozihangra az idők során. Nagypapám már a 40-es évek végén látott a Corvin moziban olyan filmet, ahol hátulról jöttek a repülők. És hát itt 64-ben a Starci egy olyan cseh film volt, cseh-szlovák film, ahol 4 csatornás hangot készítettek ennek a musicalnek, Karel Gott maga is énekel benne,
És ezt úgy tudták megcsinálni, hogy nem tettek tehát nem tettek, hogy hívják ezt? Nem tettek optikai fényhangot, nem tettek fényhangot a filmre, hanem mágnes csíkokat öntöttek rá a filmszallagra, mint egy magnószallag. Ez valójában 5 csatorna, 4 csatorna van a szalagnak az egyik oldalán, és a másik oldalon még van egy csatorna, ahol a hátán a filmnek még elfért egy mono TV kevert hang is. Ez valójában nem szólt jobban, mint a fényhang, viszont nagyon érdekes volt, nagyon drága volt. Magyarországon is berendeztek a Mafilmben egy komplett hangstúdiót, ahol elkészült egy darab ilyen zenés magyar film. De mivel rájöttek arra, hogy minden egyes moziba magnófejeket kéne felszerelni és plusz erősítőket ezeknek a filmeknek a lejátszásához, ezért ez meghalt ez a technológia, de időnként találkozunk ilyenekkel is. A legfontosabb hangkellék, én azt mondom, hogy a legfontosabb hangkelléke a magyar filmek restaurálásánál, ami a legjobban szól, az az úgynevezett 35 mm-es mágnes hang. Mi is ez? Gyakorlatilag ma már, mivel a 35-ös technológia meghalt, nem nagyon lassan meghalt, nem nagyon használjuk ezt. Ez egy ugyanolyan szélességű és méretű magnószallag, mint amilyen a film maga, és szinkronban tud futni a filmszallaggal, tehát vágásnál és a teljes utómunka során lehet használni. És ami nagyon fontos ebben, hogy a magyar filmeknek a hangja az 50-es évektől úgy lett lekeverve a végső hangkeverőteremben, hogy egy ilyen mágnes szalagra írták ki. Tehát a legjobb minőségű hanganyagot úgy találjuk meg, hogyha ezt a mágnes szalagot megtaláljuk. Ami egy probléma, az az, hogy ennek ugye még mindig semmi köze a végtermékhez, a kópiához. Tehát itt is el kell képzelnünk, hogy utána ez milyen technológiával lett átírva a végén egy kópiára, és hogy lett lejátszva. A Magyar Filmlabornak van egy hangdigitalizáló stúdiója. Maga a digitalizálás az vagy ezzel a Sondor nevű márkájú hangbeírógéppel készül, ami egy filmvetítőgép, egy kamerával, egy digitális kamerával, ami csak a hangcsíkot olvassa ki egy filmből. Ugye itt mondtam, hogy itt az a kérdés, hogy be tudjuk-e írni úgy a filmet, hogy az tényleg a lehető legjobb minőség legyen. Én azt mondom, hogy gyakorlatilag a restauráció során ma biztonsággal úgy, hogy ez a jövőben is érték maradjon, odáig tudunk eljutni, hogy bedigitalizálunk egy filmet. És szerintem el kéne tenni jó mélyen azt a lehető legjobb minőségben bedigitalizált filmszalagot, mert a technológia innentől folyamatosan fejlődik. Kétféle stúdióban dolgozunk a hangoknak a restaurálásánál. Az egyik, az nevezzük egy broadcast stúdiónak, ahol ugye azok a TV-kevert TV-verziók készülnek el, amit majd a tévében vetítenek a filmből. És van egy úgynevezett filmhangkeverő stúdió, ami pedig egy szabványos moziteremnek felel meg, ahol a mozihangzást tudjuk beállítani. Azt mondom, hogy digitális hangrestaurálás, de valójában ez nem mindig digitális, mert vannak analóg eszközök is, sőt, itt igazándiból a legfájdalmasabb dolog az, hogyha az ember föltesz egy régi kópiát és meghallgatja, hogy az hogy szólt. A digitális technológia nagyon jó, nagyon praktikus, nagyon olcsó. Ugye régen ilyen tonnaszámra használtuk el a magnószallagokat egy filmforgatásnál már, és maga egy kópia is ugye a maga 7-8-10 akárhány tekercsével, attól függ mekkora egy helyet foglalt. De azt gondolom, hogy ugyanez igaz a hangra, hogy az analóg technológia szól még mindig a legszebben. És éppen ezért a digitális hangrestaurálás is valójában azt jelenti, hogy van egy csomó analóg titkos eszközünk is, amivel megpróbálunk javítani a hangzáson, illetve modellezni azt, ahogy régen szólhatott a moziban az a film. Amit a hangrestaurálás során digitálisan meg tudunk viszont csinálni, az, hogy olyan dolgokat kiveszünk a filmből, amik technológiából adódó hibák voltak a filmgyártás során, illetve
az idők során okoztak, tehát, illetve olyan dolgokat tudunk még kivenni a filmnek a hangjából digitálisan, amiket az idő vasfoga okozott a hangcsíkon. Ilyenek lehetnek ugye a brum, hogyha most csöndben maradok egy pillanatra, akkor hallhatjuk, hogy itt is zúgnak a lámpák. Ez a zúgás, ez valójában annak az 50 Hz-nek egy felharmonikusa már is, ami a hálózati feszültségnek a frekvenciája a konnektorokban, és ez nagyon sokszor rajta van a filmen. Ezen kívül egy másik probléma, hogy nagyon sokszor a hangcsíkba, mivel hogy a hangcsík nagyon közel van a perforációhoz, ezért nagyon sokszor a perforációnak ezek a kis lukai belehallatszódnak a filmnek a hangcsíkjába, főleg mivel a kopírozási eljárások se voltak mindig tökéletesek, és van, hogy a hangcsík egy kicsit mozog. És abban a pillanatban ez a perforáció egy nagyon szép 48 Hz-es hangot ad. Tehát ezt például ki szokta venni ugye az ember. A másik, azok a kattanások, puffanások, ami vágásból, mechanikai sérülésből adódnak, amit az ember eltüntet. Van egy úgynevezett decrecle eleme általában a digitális hangrestauráló programoknak, ami azt a recsegés, ropogást próbálja meg eltüntetni, amit a koszok, szemcsék okoznak egy filmen. A detamp az ugyanez a kattanás szűrés, csak az ilyen igazi nagy puffanásokra. És hát amikortól már tényleg nagyon nagy bajba vagyok, az a széles sávú zajszűrés, mert hogy ez egy olyan destruktív eljárás, ami már tényleg etikai problémákat vet fel, és akármit csinál az ember, ront a hangminőségem. Mutatok egy példát, a meseautónak mutatnám egy részletét, csak ezt a laptopot próbálom használni. Ez egy picit halk, nem tudom, hogy kell hangerőt adni rá. Köszönöm. Parancsoljanak, uraim! Ugye ez egy nyers hang, és mutatok egy olyan példát, ahol ez már ki van restaurálva. Parancsoljanak, uraim! Hát nem tudom, mennyire hallatszott. Itt annyi a lényeg, hogy csökkent az alapzaj, kivettük a brummot, eltűntek a kattanások, és igyekeztem megtartani, tehát itt igyekszünk megtartani az eredeti karakterét a hangnak. A másik eljárás, ami nagyon érdekes, az az úgynevezett spektrogramos hangrestauráció, és talán ez az a módszer még, amivel valójában úgy lehet hangot restaurálni, hogy nem rontjuk el az eredeti hangképet. Ez gyakorlatilag egy photoshopja a hangnak. Amit itt láthatnak, nagyon érdekes, amit itt láthatnak, ezt azért csináltam meg így, mert betehettem volna egy filmhang részletet, amin megmutatom, hogy ez éppen egy beszéd, és hol vannak a másolhangzók. Amit itt látnak, az egy spektrogramos képe egy úgynevezett rózsazajnak, vagy pink noise-nak angolul. Ez a rózsazaj, ez egy teljes hallástartományban lévő általános zaj. Lent vannak a mély hangok, fönt vannak a magas hangok, és jobbról balra megy az idő. És tehát gyakorlatilag a rózsazajban minden hang a legmélyebbtől a legmagasabbig folyamatosan szól. Ezt mérőjelnek szoktuk használni. És azt akartam megmutatni ezzel a kis példával, hogy ezzel a spektrogramos eljárással egy ilyen hangképbe gyakorlatilag, mint a Photoshopban, én bele tudok írni egy szöveget, és utána ezt le tudom játszani újra, mint egy hangfájl, és az, hogy köszönöm, thank you, így belerajzolva a hangképbe, az egész pontosan így szól.
Innentől el lehet képzelni, hogy gyakorlatilag ugyanezzel az eljárással bárkinek egy filmhangban ki tudunk szedni egy pohárcsörgést, ki tudunk szedni bármilyen mechanikai zajt, kamerazajt, stb. Ugyanezzel az eljárással. Ami ugye etikai problémákat is felvet, mert hogy hát innentől kezdve én egy beszédet át tudok variálni úgy, hogy más legyen az értelme. Erre nagyon sokáig érzékenyek voltak a hírszerzés, katonai elhárítás, stb. És nem engedtek ilyen szoftvereket túlzottan kijönni. Most is kíváncsi lennék arra, hogy valójában hol tart ez a technológia. Ami nekem a kedvencem ebben az egész hangrestaurációban, ami egy jövőbe mutató digitális technikai fejlődés, van egy kis picike francia cég Párizsban, az a nevük, hogy Audionomics, és ők azzal kezdték, az egyik nagy lépés az volt, amikor a Blues Brothers című filmnek nem volt nemzetközi hangja. Tehát nem volt olyan hangsávja, amin nincsen rajta a dialóg, csak a zenék és az örejek. És ők a mai napig azt csinálják, hogy vannak olyan szoftvereik, amikhez ők csak egy kezelőfelületet adnak, de valójában a számítógépeik Párizsban számolnak. És ők képesek arra, hogy szétválasszák ezzel a spektrogramos módszerrel, amit az előbb mutattam, és gyakorlatilag egy kézkevert hangot különböző elemeire. Miért fontos ez nekünk? Ez nekem azért nagyon fontos, mert amikor egy olyan filmmel állok szembe, ahol lehetőleg még élnek az alkotók, mert akkor könnyebb ugye hozzányúlni. Egy olyan filmnél, ahol már nem élnek az alkotók, ott maximum tényleg kirestaurálni tudom, és lerólni tiszteletemet az alkotók előtt. Ott, ahol viszont él az alkotót, le tudok ülni a rendezővel, és átnézni a filmjét, és az ő beleegyezésével akár olyan dolgokat rendbe rakni, amit annak idején nem tudtak megoldani. Olyan filmeknél, mint az István a király, vagy a Kopasz kutya, vagy most a János Vitéz, stb. Nem is sorolnám tovább, hogyha van egy olyan dialóg, ami mondjuk elveszett a zajban régen, ezzel a spektrogramos módszerrel ki tudom emelni a kézkevert hangból, és újra összerakni. És hogy mi ennek az egésznek a jövője, ugye már most is az Abbey Roadon készült olyan Beatles lemez felújítás, ahol egy jó fél éves munkával egy koncert felvételét a Beatlesnek, ahol nagyon hangosan sikított a közönség, szétszedték újra hangszerekre, énekre és közönségre, és le tudták halkítani a közönségnek a hangját. Tehát itt az a lényeg ebben az egészben, hogy miközben egy zajszűréssel én destruktívan elrontom a hangját valaminek, tehát kész, kivontam belőle tartalmat, hogyha ezt a spektrogramos hangképet, ezt én úgy bontom szét elemekre, hogy csak szétszedem úgy, hogy mondjuk színészek, dialógiai, atmoszférák és zenék, akkor ez a három tartalom egyesítve az összes hasznos tartalmát megtartotta a film eredeti hangjának, de viszont újra tudom értelmezni. És erre most mutatok egy példát, hogy az Audionomics ezzel az X-Rex Temps nevű programjával, ami egyébként egy commerce program, már mit képes elérni. Itt gyakorlatilag egy zenét, hogyha betöltünk egy kész zeneszámot, akkor szét tudja bontani dobokra, zenére, és zenei kíséretre és főszólamra. És ajaj, ez nem ott van, ahol akartam, de mindjárt mutatom. Nem ugrott oda. Mindegy. I've already done this with the other two options taking about 10 minutes. And here you've got presets for separation balance. So you can select default, which is everything. You can select drum track. I can see that it's after isolating the drums, soloing that and muting the other two tracks. And you can do the same for the other two tracks. In this triangle here, it allows you to adjust the balance between the various stems. And then you've got master volume over here as well. So we'll listen to everything first. Move forward in the track. So I'll use some of these presets here to isolate some of the material. So it's trying to isolate the vocal track here. So it also isolates top line stuff like melodies. I never knew
So it's done a pretty good job of isolating the vocal. There are some artifacts, but that's to be expected with this type of process. So you can adjust this here to adjust the balance, to bring some of the other content into that. So you will get some of the other elements spilling into it, but it can actually improve the quality of the separation. Let's have a listen to, say, the drums. So again, you can adjust the balance, and it alters the result being produced. Again, similar to the vocal track, there are some artifacts contained within it, but again, depends on what you're trying to do. Could be useful for resampling or just actually figuring out what drum pattern is played in a part. I'll switch over to my music track, which is everything else. So that's each of the tracks separated. So when you put it back in, it can also be useful if you just want to rebalance something, or maybe just want to have a couple of the stems isolated by themselves. So now I've got the top line and the vocal gone. We're only listening to the drums and the music. Or you can just actually rebalance your mix. This could be useful in a live situation where you want to do a bit of live remixing. Szóval látszik, hogy gyakorlatilag ezzel az egyszerű kis commerce szoftverrel is ma már szét lehet bontani elemeire egy kész kevert hangot, és újra keverni egy filmnek a hangját. Mondom, ez megint csak megint csak az etikai kérdéseket veti fel, hogy mi etikus és mi nem. De például a János Vitézben meg tudtam azt csinálni, hogy a főénekek, dialógok bekerült. Ez egy monófilm hang, a János Vitéz. Főénekek, dialógok be tudtak kerülni a Center csatornára középre a vásznon, és tudtam csinálni a zenéből egy, majdnem, hogy azt mondom, hogy egy immerse hangi világgal egy 5.1-es kevertet. Itt ugye sztereó hangrendszer van, de megmutatom még a János Vitézben is ezt a fejlődést, hogy milyen volt monóban és milyen sztereóban a János Vitéznek a hangja. Remélem hallani fogjuk a különbséget. Nagy messzi Indiában hegy mered az égnek, rútul megizzadnak, kik oda felérnek. Lángja megcsap, oly közel van a nap, innét csak egy óra vágtak, ó, csak vigye lovalába. Nem tudom, mennyi hallatszott, de az a lényeg, hogy lehet így gyakorlatilag manipulálni egy filmnek a hangját. Itt egy, nagyon gyorsan végzek mindjárt, itt egy képet mutatok arról, hogy itt, ami egy nagyon fontos problematikája a filmhangnak az az, hogy a center sugárzó az, amiből egy filmnek 90%-ban szól a hangja, és a baloldali képen látszik, hogy ez a center sugárzó hogyan teríti be a térnek az egyes részeit hanggal. És itt nagyon fontos az, hogy abban a pillanatban, hogy a néző nem középről hallja a hangot, elkezd másfelé nézni, és nem a vászonra koncentrál. Tehát míg a hang az kiszolgálja a képet, addig nem szabad elkezdeni olyan immerse hangi világot teremteni, ami aztán teljesen elrontja ezt az egyensúlyt, és elviszi a nézőnek a figyelmét. Ugye, hogy itt az etikáról beszéljünk, gyakorlatilag ezt próbáltam meg itt érzékeltetni, hogy egy nagyon nagy probléma a hangrestaurálásban az, hogy ha én destruktív leszűröm az alapzaját egy filmnek, akkor olyan lesz, mint ennek a kódexnek a restaurált képe, hogy gyakorlatilag elkenem a részleteket, eltűnnek a finomságok, és lehet, hogy zajtalan lesz a filmnek a hangja, de semmi köze nem lesz az eredeti filmhez. Illetve, hogyha én újra építem egy filmnek a hangját úgy, hogy abból egy 5.1-es hangot csinálok az eredeti alkotók tudta nélkül és engedélye nélkül, akkor lehet, hogy egy kicsit másról fog szólni az a filmhang, mint amit ők szerettek volna.
A jövőbeni fejlesztésekről még azt szeretném mondani, tehát digitálisan egy nagyon nagy lehetőség van ebben a spektrális hangképjavításban, illetve a mesterséges intelligenciában, amivel az egyetlen problémám az, hogy a Marci mondta még a múltkor, hogy oda megy az ember egy mai mesterséges intelligenciával készült szoftvergyártójához, és megkérdezem, hogy tulajdonképpen mit csinál a szoftverük, akkor nem tudják megmondani. Azt fogják mondani, hogy hát működik, és hogy működik, nem tudjuk. Tehát azért egy ilyen restaurációs folyamatnál ennél exaktabb információk jól jönnének. De ami nagyon fontos, hogy én abban látom még a jövőt, és az ELTE-nek a fizikus tanszékén van egy beszélgetésem arról, hogy a csillagászatban hihetetlen pontosan kellett ismerniük a fototechnológiai eljárásokat már évtizedekkel ezelőtt a csillagászoknak ahhoz, hogy meg tudják mondani egy fényképről, hogy az egy kosz volt, vagy egy csillag, amit találtak. Most nagyon egyszerűen fogalmazva. És innentől kezdve gyakorlatilag egy fizikus kutatónak egy filmnek a képét restaurálni, erre függvényeket kitalálni borzasztóan egyszerű feladatnak tűnik, legalábbis ezt mondták nekem. És ugye itt a mechanikai restaurációnak és a digitalizálásnak az ötvözete lehetne az, amit nagyon szeretnék kipróbálni, hogy egy filmnek az eredeti fényhangcsíkját, mint egy fényképet megpróbálni restaurálni, és utána visszaalakítani azt a képet hanggá. Úgyhogy én ebben látom a jövőt, és bízom benne, hogy, hát nem tudom, azért így azt mondom, hogy 3 év alatt eljutottunk odáig, hogy már legalább nem rontom el a filmeknek a hangját, körülbelül hasonló hangzást vissza tudunk állítani, mint előtte, úgy, hogy egy mai fülnek is kellemes legyen, és bízom benne, hogy ez még tovább fog fejlődni az évek során. Nagyon köszönöm a figyelmüket, és akkor további jó szórakozást!